Egy újabb szuper látványos standot készítettünk, ezúttal a Total Energies számára. Gyertek és megmutatom! Ez a kompakt stand már messziről látható, köszönhetően a világító elemeknek, amiket nagyon szeretünk használni a stand építése során. Talán az egyik legszebb stand lett a kiállításon. Ezek itt már az utolsó simítások a DOPA csapatával, de előtte hosszas tervezés és előkészítés előzte meg a 20 négyzetméteres stand kialakítását. Fontos, hogy marketing szempontból is mindig megtervezzük a standot, így helyet kapott egy látványos és interaktív totemoszlop, amelyre a cég katalógusaiból készítettünk animációkat, illetve a most bemutatott vágófolyadékot is egy speciális CNC gépen prezentáltuk. A raktár manapság már minden stand kötelező eleme, így most is kialakítottunk egyet, helyet kaptak benne a szélszanyagok, egy hűtő és egy kávéfőző is. A kollégák már tesztelik is, és hogy már messziről is kitűnjön a standunk, a logót fentről lámpákkal lógattuk be, ezáltal még több pluszfényt adtunk a kiállításnak. Ha te is szeretnél egy ilyen prémium standot bárhol Európában, keresd minket bátran! Sziasztok!